Sziasztok srácok, illetve lányok, üdvözlök mindenkit, én Patrik vagyok, és itt lennénk egy újabb videóban. Ebben a mai videóban szeretném bemutatni nektek top, idézőjelben top, ingyenes játékokat, amik szerintem topposak, szerintem jó játékok, és érdemes őket kipróbálni. Az fontos, hogy ez a lista, ugye szokás szerint nem úgy fog felépülni, hogy a top 1 a legjobb, a top, mit tudom én, hatodik pedig a legrosszabb. Ez szimplán csak egy ilyen lista, hogy sorba tegyem őket, nem nagyon teszek köztük különbséget, mindenki döntse el magát, hogy kinek melyik játék tetszik. Az is pontos, hogy ebben a videóban igyekeztem viszonylag új játék megjelenéseket berakni, hogy ne legyen az, hogy esetleg már játszottatok valamilyen játékkal, az már régóta kin van, már mindenki ismeri. Próbáltam összeszedni olyan játékokat, amiket viszonylag kevesen ismertek, vagy amelyiket sokan ismertek, tehát mindig próbáltam ezeket az újabb megjelenéseket összeszedni nektek. Úgyhogy remélem, srácok, lányok, tetszeni fog a videó. Ugye nekem már volt egy ilyen videóm a YouTube csatornámon, sőt ennek igazából volt kettő része is, amit azért nem folytattam egészen eddig, mert ugye nagyon kevés olyan játék volt, amit úgy éreztem, hogy érdemes lenne bemutatni így a YouTube csatornámon is elmondani per ajánlani nektek, viszont ezeket a játékokat ténylegesen tudom nektek ajánlani, szerintem ezek ténylegesen jó játékok, és mindenki megtalálja magának a megfelelőt, illetve hogyha esetleg tudtok még jó ingyenes játékokat, és szeretnétek, hogy legyen folytatás ennek a sorozatnak, vagy hogy minél hamarabb legyen folytatása, mert folytatni mindenképpen szeretném ezt a sorozatot, csak tényleg kellenek jó ingyenes játékok, amit be is tudok mutatni, és tudok is ajánlani nektek. Úgyhogy ha esetleg tudtok ilyen játékokat, a komment szekcióba írjátok le, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Nem is húznám tovább a szót, srácok, lányok, jöjjenek is akkor a játékok. Az első játékunk nem más lesz, mint a Pália, nem tudom pontosan, hogy kell kiejteni. Ez a játék igazság szerint egy nagyon csilles, kis egyszerű, kis hangulatos játék. Olyan játékosoknak van kitalálva, akik nem szeretik a harcot, nem szeretik a stresszt, nem szeretnek így nagyon belemerülni egy játékba, hogy így versenyezni kelljen meg ilyesmi. Ebben a játékban egész egyszerűen kraftolgatsz, farmolgatsz, felfedezel a barátaiddal, horgászol, elmentek vadászni. Nagyon szép kis ilyen mesevilág, nagyon szép kis hangulatos, ténylegesen eléggé kis kózi játékról van szó. Szerintem ténylegesen nagyon király, jók az effektek, jók a karaktermodellek, nagyon színes a világ. Én például nagyon szeretem az ilyen játékokat, ahol ténylegesen nagyon-nagyon jók a színek. Tehát mit tudom, hogy türkiszkék az ég, neonkék a víz. Eszméletlen, én nagyon hiányolom az ilyen MMORPG-ket és fantasy játékokat, mert most már inkább az élethűségre mennek rá, de ennél a játéknál szerintem ezt kifejezetten jól megcsináltak, és nekem például nagyon tetszik. Úgyhogy ha te is szeretnél esetleg a barátaiddal együtt játszani, felfedezni, hegyet mászni, bányászni, horgászni, vadászni, vagy csak együtt elmenni, felfedezni ezt a nagyszerű világot, akkor mindenképpen ajánlom neked. Ha pedig egyedül szeretnél játszani, akkor is teljes mértékben megállja a helyét a játék. Tudsz építgetni, berendezni a lakásodat, ellenni a saját kis világodba. Úgyhogy én ezt mindenféleképpen ajánlom, srácok, lányok, csekkoljátok le. Szerintem egy ingyenes játékhoz képest teljes mértékben megállja a helyét. Advance Human. Ez a játék mostanában egyébként egyre felkapottabb és egyre híresebb, és én is nagyon sokat játszottam ellen, napi szinten streameltem, volt egy nagyon aktív klánunk is, illetve a csatornám egy bizonyos időben szinte csak ebből a játékból állt megállás nélkül. Úgyhogy én ezt a játékot mindenféleképpen tudom ajánlani mindenkinek, de hogy miért? Ez a játék egy Survivor, horror, atmoszferikus, PvE per PvP játék igazából, tehát így minden egybe. Tehát gyakorlatilag egyszerre lootolsz, egyszerre építesz, egyszerre túlélsz, egyszerre dungeonozol, egyszerre PvP-zel, egyszerre csinálod az eventeket, van sztoria a játéknak, vannak küldetések, ők ezek craftolgatsz, vannak benne deviánsok, amik olyanok, mint idézőjelben a Pokémonok, elkapod, begyűjtöd őket, ők a bázisodon tevékenykednek, tehát van olyan deviáns, ami például locsolja a növényeidet, főz neked kaját, jön veled harcolni, buffokat ad neked, a játékban vannak buildek, tehát mit tudom én, vannak olyan bosszok szörnyek, amikre például a jeges fegyverek a jók, van olyan, amire a tüzes fegyverek a jók, úgyhogy őszintén ebben a játékban tényleg több száz órát bele lehet ölni. A játék kezdeti fázisában a játékfejlesztők nagyon oda tették magukat a játékot, és nagyon fejlesztették. Én most jelenleg a játékot pihentetem, mert nagyon sok dolgot sajnos beígértek a fejlesztők, amihez nem tartották magukat, és nagyon úgy néz ki, hogy folyamatosan pakolják tele ládákkal, fizetős tartalmakkal a játékot, viszont érdemi content nem nagyon érkezik a játékhoz. Viszont ettől függetlenül, hogyha elsőre játszol a játékkal, egy 400-500 órát simán bele tudsz ölni, úgyhogy azt te élvezed,
Utána, hogyha nem érkezik új content, akkor egy kicsit bele fogsz unni, de hogyha most kezditek el a játékot, belöltök 400-500 órát, valószínűleg már érkezni fog az új content. Úgyhogy én azt mondom, srácok, hogy érdemes kipróbálni, érdemes megnézni, én még jelenleg várok vele, de hogyha úgyis újra elkezdek vansimenszezni, akkor biztos látni fogjátok a YouTube csatornámon róla a tartalmakat. A következő játékunk nem más lesz, mint a First Descendant. Ez a játék igazság szerint egy Warframe koppintás, legalábbis így van bent a köztudatban. Amit némileg megértek, némileg nem, hiszen szerintem felesleges játékokat egymáshoz hasonlítani. Itt a játékiparban szinte mindenki máshol mindenkiről. De nem is ez a lényeg, hát röviden tömören ez a játék abból áll, hogy köröket mész, újabb pályákra mész, újabb ellenfelekhez csinálod a küldetéseket, és farmolsz, mint a... Na, szóval farmolsz megállás nélkül, orba, szájba, ameddig csak lehet, ameddig... Orvérzésig farmolsz a játékban, ugyanis a játékban eszméletlen kicsi az esélye annak, hogy amit te kifarmolsz, azt megkapod. Tehát itt tényleg ilyen brutál mennyiségű órákat, farmolásokat kell belenyomni a játékban. A játéknak a fő ellenpontja igazából a karakter farmolás, mindegyik karakternek megvannak az egyedi saját képességei. Amit a videóban itt láttok, az például a Bunny nevezetű karakter, nekik ugye itt a videóban láthatjátok a képességeit. Mindegyik karakternek megvan az egyedi képessége, a sajátossága. A játékban vannak különböző fegyverek, azokat folyamat kapod a játék folyamán. Ezeket tudod fejleszteni, tudod modolni, a karaktert is tudod fejleszteni, tudod modolni. Viszont azt mindenféleképpen figyelembe kell venni, hogy a játékot nagyon sokan nevezik pay to winnek, én inkább pay or wait-nek nevezném, ugye ez személy szerint legalábbis nálam azt jelenti, hogy fizetsz vagy vársz, mert nem elég, hogy te órákig nagyon sok ideig farmolsz a játékban, ha megszerezted, amit akarsz, és le akarod gyártani mondjuk azt a fegyvert, vagy azt a karaktert, napokat, órákat, heteket kell várnod, mire elkészül. Ha viszont nem akarsz várni, akkor tudsz fizetni, hogy az kész legyen. Szóval, hogy igen, ez egy eléggé frusztráló része a játéknak, meg mondom, az is nagyon-nagyon frusztráló része a játéknak, hogy nagyon kicsi az esély annak, amit te ki akarsz farmolni. Az esély, ugye ezt a játékfejlesztők is megerősítették, hogy nagyon kicsi esélyekről van itt. Szóval, viszont egyébként a játék látványos, grafikailag szerintem eléggé szép, a környezetek tényleg látványosak, rengeteg új környezet van, a mappa ez folyamatosan növekszik, vannak boss fightok a játékban, konkrét csak single boss fightok, szerintem azok eszméletlen jól meg vannak csinálva, nem áldom a játékban a boss fightokat, tehát a taktika, hogy mit hogy kell csinálni, mire kell odafigyelni, szerintem jól ki van vitelezve. Úgyhogy srácok, lányok, próbáljátok ki, illetve a karakterek, főleg a női karakterek nagyon jól néznek ki a játékban, ugye ezt mindenképpen meg kell hagyni, úgyhogy srácok, lányok, akinek tetszik, az mindenféleképpen csekkolja le. A következő játék nem más lesz, mint a Dungeonborn. Ha esetleg lemaradtatok volna és nem láttátok, a YouTube csatornámon van erről a játékról egy videó, hogy miért ajánlom nektek, és miért érdemes kipróbálni. De hogyha már ingyenes játékokról beszélünk, és bemutatok ingyenes játékokat, akkor fontosnak tartottam, hogy mindenképpen benne legyen ebben a listában. Ugyan vannak problémák jelenleg a játékkal, és a közösség nem feltétlen örül annak, ami történik éppen a játékkal, meg kell hagyni mindenféleképpen, hogy szerintem egy izgalmas játékról van szó, minden esetre, hogyha többen játszátok. Egyedül nem feltétlenül a legizgalmasabb játék, sőt inkább Rage, de ki lehet próbálni, akár egyedül is. Barátokkal szerintem viszont mindenféleképpen egy elég jó élményt tud nyújtani, a játék izgalmas, látványos, hangulatos és PvP-ben gazdag. A játék röviden tömören arról szól, hogy bemész egy pályára, ahol lootolsz minél értékesebb tárgyakat, jobb fegyvereket, felszerelést, majd pedig megpróbálsz kijutni ezekkel a tárgyakkal. Ha viszont találkozol játékosokkal és megölnek, akkor viszont elveszítesz mindent. A játékban találhatóak szörnyek, különböző erősségűek és nehézségűek, ezek is dobnak neked lootot, illetve meg tudnak ölni, tehát veszélyt jelentenek rád. Ha kijutsz a loottal, akkor nagyon jó, hiszen jó felszerelésed lesz, ezeket el tudod adni, tudsz kereskedni más játékokkal az aukciós házba, vagy más játékosoktól tudsz vásárolni tárgyakat. Így a játék során folyamatosan minden meccs izgalmasabb a maga módján, nem tudod, hogy mi vár rád, mi fog történni, kikkel találkozol. A játékban van Team Deathmatch, van kettő különböző pálya, illetve található ranked rendszer is. Én ajánlom mindenkinek, nekem a játék kifejezetten tetszett, nem tudom miért ennyire sok a negatív vélemény. Az viszont biztos, hogy a játékban nagyon sok a smurf, illetve a csaló, viszont ezekkel a fejlesztők, ahogy látom, próbálnak tenni ellene, próbálnak felzárkózni ezekhez a játékosokhoz. Úgyhogy srácok, lányok, csekkoljátok le, szerintem ez mindenféleképpen egy jó és izgalmas játék.
És akkor a következő játékunk egy mostában nagyon felkapott MMORPG. Ugye a játékosok nagyon-nagyon várják az MMORPG megjelenéseket, hiszen mostanában nagyon kevés minőségi MMORPG jelenik meg. Úgyhogy itt van nekünk a Throne and Liberty, amiről ugye egyébként van videóm a YouTube csatornámon, tehát hogyha esetleg nem láttátok, akkor mindenféleképpen csekkoljátok le. Ott próbáltam röviden összefoglalni nektek, amikor az Open Beta-val játszottam, hogy nekem mi a véleményem a játékról, illetve mi nem. Illetve azóta volt egy újabb streamem is a játékról, ahol megnéztem, hogy az Open Beta óta mi változott és mi nem, de tartom továbbra is egyébként a véleményemet. Nekem például a játékban a kombat nem feltétlen tetszik, viszont a játék hangulatos, látványos, szerintem egyébként jól van optimalizálva. Ugye a legutóbbi streamben panaszkodtam, hogy vannak optimalizálási gondok, de hát ugye nem várhattunk más, hiszen a játékkal akkor kezdett el eszméletlen mennyiségű játékos játszani, tehát szerintem a fővárosban közel voltunk 150-200-an minimum, tehát persze, hogy kevés volt az FPS-em. Viszont a játékban tényleg nagyon egyedi rendszerek vannak, például hogy a játékban nincsenek moundok, hanem te tudsz átváltozni állatokká, például farkassá, vagy amikor lezuhansz valahonnan át tudsz változni madárrá, vagy hogyha úszol átváltozol egy fókával, azt hiszem, vagy egy vidrával, ezt pontosan nem tudom. A boss fightok látványosak, izgalmasak, a küldetésrendszer ilyen elmegy kategória, egyébként a modellek, a szörnyek, a karakter részletesség, a karakter kreálás szerintem az nagyon látványos. A harcok is egyébként látványosak, jól néznek ki az effektek, szerintem tényleg baromira jól néz ki a game, tényleg baromira hangulatos. Tényleg nekem a harcrendszer az ilyen nagyon ilyen, hát ilyen mit kategória talán, de talán még egy kicsivel az alatt van, viszont hogyha azon csiszolnak, szerintem egy ténylegesen nagyon jó játékot tudunk kapni személy szerint, viszont mint láthatjátok a videóban, egy nagyon multiplayer orientált játék, tehát szinte mindenhol fogsz találkozni játékosokkal, látod, hogy beszélgetnek a cseten, klánokat keresnek, van PvP a játékban, tehát tényleg baromira izgalmas és jól összerakott játékról van szó, ami külön tetszik nekem, hogy a játék ténylegesen értelmesen és elmagyaráz neked logikusan mindent, tehát nem nagyon van olyan, hogy nem tudod, mit kell csinálni és hogy kell csinálni, úgyhogy én ezt a játékot ajánlom mindenkinek. És akkor jön egy rejtett játék, aminek egyébként utoljára egy teaser trailere volt kint, és az emberek szinte nem is nagyon hallottak, vagy tudtak erről a játékról, egyszer csak így berobbant a köztudatba, és hirtelen szinte mindenki ezzel akart játszani. Ugyanis a játékot úgy oldották meg, hogy páran kaptak kulcsot a játékhoz, és ők tudtak a játékban meghívni embereket, hogy ők is tudjanak játszani a játékkal. Tehát nem tudtad letölteni, nem tudtál hozzáférés kérni, nem tudtál béta vagy alfa tesztet kérni. Szimplán, hogyha volt egy barátod, aki meghívott a játékba játszani, csak akkor tudtál a játékkal játszani. Úgyhogy innen is köszönöm szépen Andornak, hogy küldött nekem egy meghívót a játékhoz, így ki tudtam próbálni a Steam keretein belül. Őszinte leszek veletek, ez nem az én játékom, nekem nem tetszett, viszont egyébként a koncepció és a megvalósítás szerintem nem rossz. Ez tipik olyan játék, mint a League of Legends vagy a Dota, bele kell merülni, utána kell kicsit járni a játéknak, mert így kezdőként hát egy kicsit le vagy maradva a többi játékostól. Tehát ez egy konkrétan third person nézetű MOBA, gyakorlatilag egy League of Legends, csak third personban, nem felülnézetből. Mindegyik karakternek megvan a képessége, ugyanúgy kell ölni szépen a minionokat, vannak turetek, el kell pusztítani az ellenségnek a turetét, vagy ők pusztítják el a tieteket, és akkor vesztetek, vagy nyertek. Ugyanúgy tudtok venni a shopba fejlesztéseket, ami a HP-dat, a sebzésedet, a mindenfélét tud igazából fejleszteni, ugye, amit egy MOBA játékban már megszokhattunk. Egy kicsit a grafikája az Overwatch-ra hajaz. A játék élmény mindazok ellenére, hogy egy MOBA itt third personban eléggé pörgős, látványos, szerintem hangulatos, szerintem tényleg jól van kivitelezve. Lehet, hogy adni fogok neki még egy esélyt, és kipróbáljuk. Úgyhogy srácok, lányok, ha tetszik és szeretnétek játszani a játékot, nem tudom, hogy jelenleg tudtok-e, le tudjátok-e tölteni, vagy csak meg hozzáféréssel tudtok játszani a játékkal, viszont esetleg nem tudtok játszani a játékkal, akkor szóljatok nekem, vagy tegeljetek meg a komment szekcióban, és akkor mindenféleképpen küldök nektek meghívót a játékhoz. Úgyhogy szerintem mindenféleképpen próbáljátok ki, nézzétek meg, szerintem egyébként tényleg egy jó koncepció és egy jó megvalósítás láthatunk itt egyébként, amit a Valve csinál, tehát ezt a játékot a Valve fejleszti. Úgyhogy srácok, lányok, én ajánlom nektek ezt a játékot, csekkoljátok le mindenféleképpen, hogyha mi nem tettétek meg. A következő játékunk pedig nem más lesz, mint a Tarkov, akarom mondani az Arena Breakout Infinite, bocsánat, csak annyira hasonló a kettő játék, hogy összekevertem. Szóval az Arena Breakout Infinite egy extraction shooter, csak úgy, mint a Tarkov, bemész egy pályára, vannak küldetéseid, vannak skevek, ugye ellenséges AI katonák, illetve játékosok. Lootolni kell minél értékesebb tárgyakat, be kell menni minél értékesebb helyekre, lelőni a katonákat, illetve a játékosokat, elvenni a lootjukat,
mi a lutyukot, lutyukat, illetve ki kell jutni vele, már ha ki tudtok. Ha ki tudtok jutni a luttal, tudtok ugyanúgy kereskedni, el tudjátok adni, tudtok felszereléseket venni, fejlesztéseket a fegyveretekhez, illetve mindenféle hasznos tárgyat a játék során. Ugyanúgy megvan minden, mint a Tarkovban, tehát a fegyverkiegészítők, a hillelés, minden nagyon részletes és jól kidolgozott ebben a játékban. Sőt, igazság szerint megmondom nektek, nem is nagyon érződik rajta, hogy ez a játék ez egy ingyenes játék. Eszméletlen minőségi darabnak érződik, nagyon látványos, hangulatos, grafikailag nagyon ott van a szeren, a játék lehet nagyon izgalmas, pörgős, tényleg baromira jól kidolgozott, tényleg egy nagyon minőségi játékról beszélünk. Nem is véletlen, hogy B-Turboy szinte csak ezzel a játékkal játszik, amióta kijött, és ott hagyta a Tarkovot, úgyhogy ez elég sok mindent elmond, srácok, lányok, ha tetszik a játék, mindenféleképpen csekkoljátok le. Jelenleg a játék még Steamen nem elérhető, viszont a weboldaláról a launcherrel együtt már le tudjátok tölteni, érdemes barátokkal és haverokkal együtt játszani, hiszen egyedül ez a játék azért tényleg eléggé kemény, úgyhogy srácok, lányok, mindenféleképpen csekkoljátok le, szerintem ez egy jó game. Így a videó végére szeretném megköszönni a csatornatagoknak a támogatást, nagyon szépen köszönöm tényleg mindenkinek, aki támogatja a csatorna működését, illetve a munkásságomat. Hatalmas pacsi nektek, és nagyon szépen köszönöm. Ha ti is szeretnétek csatornatagok lenni, a YouTube csatornám leírásában megtaláljátok az ehhez szükséges linket, akár már 200 forintért is tudtok csatlakozni. Illetve ne felejtsétek el, hogyha csatlakoztok a csatornatagság opcióval a YouTube csatornámhoz, akkor a Discord szerveremmel, hogyha össze van kötve a YouTube, kaptok csatornatag rangot is. A csatornatagok előbb látják a videókat, mint a többiek, úgyhogy mindenféleképpen érdemes lecsekkolni. Úgyhogy srácok, lányok, én nagyon szépen köszönöm még egyszer a támogatásokat. Sziasztok! Ja, és iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Köszi szépen, hali-hali!